Egy ágyban egy földön kívülivel, csillagközi kalandorok, a zóna anomáliái, Csernobil természetfeletti jelenségei, a hieroglifák mágiája, valóság alakítás formákkal, Isten mérnöke, Nikola Tesla kozmikus tudása, eltűnt királyok, kiléptek a történelemből, a Latinovics átok, magyar színészek titokzatos halála, Hitler Jurassic Parkja, náci projekt a kihalt ősállatok feltámasztására, szarmaták Camelotban, a Grál legenda kaukázusi gyökerei. Mindenről és még sok más izgalmas dologról olvashatnak a Hihetetlen magazin júliusi számában. Kapható az újságárusoknál. A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. Köszöntöm a Hihetetlen magazin nézőjét Szűcs Róberttel együtt. Üdvözlöm Önöket! A Dombóvári Gábor vagyok, és nagyon örülök, remélem önök is, hogy ismét együtt lehetünk. És még így előjáróban csak annyit, hogy Szűcs úr megtartotta szavát, mert az ígéret szép szó, ha megtartják úgy jó, és hozott néhány levelet is, hogy kik honnan írtak, persze nem az összeset, mert hát annyit sajnos nem tudunk itt a műsorban bemutatni, de mielőtt még a mai témánkról beszélgetnénk, noha hát az előzetes is nagyon felkeltette már az érdeklődést, hogy vajon lapos a föld, vagy pedig kerek, vagy gömbölyű, mert hogy ilyen teóriás van, akár hiszik, akár nem, de én azt hiszem, hogyha néhány mondatot még, mielőtt sorsolunk és tovább megyünk, mondjál, légy szíves, a múltkorihoz, a földi űrutazáshoz, ami hát emlékeznek rá a drága jó nézők nyilván külföldön, belföldön és mind a 33 országban, ahol figyelemmel kísérik a műsorainkat. Hát arról szólt a történet, hogy vajon volt-e holdra szállás, vagy nem volt holdra szállás, vagy pedig műtermi felvételek voltak a nagyszerű Stanley Kubrick rendezésében. Hát na, mik jöttek? Na, hát ez a műsor kiakasztotta a nézőinket. Már várjál, de olyan értelemben is, hogy azt mondták, vagy azt írták nekünk, hogy hát nem igazán kellene ezt a dolgot komolyan venni, mondom, mi sem azt sugalltuk egyébként, hogy ez nem történt meg, hanem a mi dolgunk az, hogy ebben a műsor folyamban bemutassuk ezt az oldalt és a történetnek, hogy valaki így gondolja. Szeretném megnyugtatni a nézőket, hogy én, vagy szerintem mi úgy gondoljuk, hogy járt ember a Holdon, talán még többször is járt ember a Holdon, mint tudunk róla. Igen. Nagyon érdekes dolgokat találtak a Holdon, valószínűleg idegen életnek a nyomait, vagy idegen bázisokat fedeztek fel, ezért csináltuk régebben egy adást, hogy a Hold nem a miénk. Igen. Tehát ezek a dolgok igazak voltak. És akkor még egyszer megköszönjük egyik kedves, nagyon lelkes nézőnknek, aki ezt a műsortémát nem tudom hányadszor kommentelte, hogy leírta, hogy nem igaz az a dolog, figyelj, ezt 20. századi babonának, vagy minek nevezte, tehát nem igaz az a dolog, hogy Armstrongnak keresztül le kellett szállni a holdporába, lerakni a kamerát, hogy visszamennie, hanem amikor rálépett a lépcsőre, akkor megnyomott egy gombot, majd a szerkezet oldalán kinyílt egy kis ajtó, kijött egy kamera, és az a kamera rögzítette. Ebben most az a kamera több részről, vagy több szempont, vagy szemszögből rögzítette, ebben most nem menjünk bele, fogadjuk el, hogy igen, tehát amikor Armstrong rálépett a Holdra, és azt mondta, hogy kis lépés nekem, de óriási ugrás az emberiségnek, akkor vegyük úgy, hogy tényleg az volt az első lépés, amikor az ember ment, de mi meg vagyunk rá győződve, hogy ez nem akkor történt, mert lehet, hogy 1945-ben már az első náci csészárjak is leereszkedtek a Hold felszínére, tehát ez egy sokkal komolyabb összeesküvés elmélet. Igen. Hát én nagyon örülök, hogy ennyire, hogy is mondjam, csak a szó legjobb értelmében megosztottuk a nézőket. Bocsánat, kétszer annyi az utolsó két adásra nagyjából egészében, komolyan mondom, kétszer annyi megfejtés érkezett, mint ami átlagban. Tehát ez ennyire érdekelt az embereket. Hát nem véletlen. És akkor hát annyit a mairól mindenféleképpen, hogy utazás a világ szélére, de hát ez nem véletlenül a világ szélére, mert most nem tudjuk, hogy széle hossza egy, ahogy mondani szokták, mert ha hiszik, ha nem, te még adatot is tudsz mondani, mert általában itt számszakilag is otthon vagy. Nagyon-nagyon sokan azt hiszik, hogy lapos a Föld.
és ezért is az a műsorunknak az alcíme, hogy és mégis lapos a Föld, és visszatérve a holdutazásra, itt most mi nem akarjuk azt súlykolni, hogy lapos a Föld, vagy nem lapos, hanem az elképzeléseket pro és kontra megpróbáljuk megmutatni, szóval lapos. Hát azért én inkább ragaszkodnék a klasszikus formához. Igen, de hát megmutatjuk azokat is, akik nem viccelek, én nagyon sokan azt hiszik még mindig, ugye? De nem, hogy nagyon sokan azt hiszik, 2013 óta, ez egy ilyen, nem tudom, hogy miért pont ez az időpont volt, 2013-ban elkezdődött megint ez a lapos föld mozgalom. Igen. Vagy pontosabban akkor kezdődött el, hát hol máshol, mint az Egyesült Államokban, természetesen. Azóta egyébként Magyarországon is van egy nagyon komoly szervezete, és szerintem nem tudom, hogy kedves nézőink mennyire akadtak bele a témába, de nagyon sokszor megvannak az egy képviselői, van egy 8500 fős csoportjuk, amiről elbeszéltünk, és ők halál komolyan gyűrik az ipart, és csinálják, kísérleteznek, majd ezt is elmondjuk, hogy miképpen. Most ennek az egésznek, amit viszont nagyon-nagyon kevés ember tud, és igazából én nem is olvastam még erről, csak amikor megnéztem ezt a témát, akkor jöttem rá. Néhány évtizeddel ezelőtt kialakult, nagyon gyorsan mondom, a kreacionizmus, ami azt jelentette, megint csak az Egyesült Államokban, sok tudós is belépett ebbe az egész mozgalomba. Az volt a lényege, hogy a bibliai teremtés, ezek vallásos fundamentalista keresztények, akik azt állították, hogy a teremtés úgy történt, ahogy a Bibliában írva vagyon, és a Földön minden maximálisan 6000 esztendős. Miután ez nem volt annyira sikeres és nem tudott elterjedni, tovább jött az intelligens tervezettség, az ID, intelligens tervezettség, alkotó, mindennek nevezték, ennek itt már finomítottak a dolgon, és itt arra mentek rá, hogy megnézték az evolúciónak a különböző dolgait, és amit ők úgy gondolták, hogy az evolúció során nem jöhetett létre, arra ők azt mondták, hogy ehhez mindenképpen kellett egy felsőbb valakinek, ez volt az a bizonyos tervező. És ennek volt a folytatása, mert ez nem fog kiderülni igazából semmiből, ez 2013-ban, illetve az első bejátszásból szerintem már igen, hogy túlléptek már megint, az intelligens tervezettség sem sikerült elterjedni, nem sikerült elterjedni. Magyarországon csináltak egy Értem, ami egyébként nagyon jó pofa név volt, egy Értem nevű csoportot, amely ezeket az embereket akart összefogni, de összesen 14 tagja volt. Tehát igazából Európában, Magyarországon ez a mozgalom nem, Amerikába mérhetetlenül megy, ott kiviszik az embereket a Grand Canyonba, azt hiszem te már jártál, én még nem jutottam el, végigmennek a Grand Canyonon, és megmondják, és megmutatják a Grand Canyonon, hogy azok a rétegeket, azok nem a világ történetesen keletkeztek, hanem az özönvíz során rakottak le azok a rétegek. Na most innen, és ha megnézed majd, vagy a kedves nézők is megnézik ezeket a bejátszásokat, akkor kiderül, hogy erre alapozzák az egészet. Tehát úgy kezdődik, hogy volt egy bibliai teremtés. A bibliai teremtésben, ahogy szerepel, hogy először megteremtette az Úr, megteremtette a Földet. Ha valaki, amikor ki akarják elemezni, értékelni, akkor mindig mondják, hogy ez rossz, mert a napot és a holdat az csak később teremtette meg. Ő megteremtette a Földet, várjál, és a Föld teremtésénél egy olyan fajta leírás szerepelne, mintha lapos lenne, mert az égboltot, hogy választott el a mennyeket és a vizeket, ezt beépítették az ő történetékbe, tehát magyarán a lapos Föld elmélet gyakorlatilag ugyanennek a vonalnak, a kreacionizmusnak és az intelligens tervezettségnek a harmadik irányvonala és folytatása. Igen, és akkor mielőtt elindulna itt az első összeállítás, ezelőtt csak annyit, mert összefügg mindennel ugyebár, és akkor a kozmoszba is elmegyünk, és hát pontosan azt is elkezdték vizsgálni, ugye, hogy létezik egy geocentrikus, meg egy heliocentrikus világkép. Létezik, csak hogy melyik igaz. Csak hogy melyik igaz, hát ezt boncolgatják itt nagyon sokan, félreértés ne essék, a geo, tehát a földközpontú, hogy mi vagyunk középen, a heliocentrikus, meg hogy a nap körül kering, meg ilyenekről szól a dolog, de én nem vágok a dolgok elébe ellentétben időnként veled. Most nézzük rögtön ez szívemig hatolt. Hova? Szívem. Akkor az oroszlán is megmozdult rajtad. Igen, pont a szeme volt. Ugye? No, akkor tessék. God said, let the waters under the heaven be gathered together one place. The dry land appeared. It was so. And God called the dry land what? Earth.
earth. Earth, earth. Now go to verse 14. God said, let there be lights in the firmament of the heaven, divide the day from the night. Let them be for signs, seasons, for days and years. And let them be for lights in the firmament of the heaven to give light to the earth. And it was so, and God made two great lights. All right, what are these lights? What? Sun and the moon. Did you just read in your Bible that the earth is older than the sun? Yes, you did. Yes, you did. You just read in your Bible that the earth was here before the sun. Right? You certainly did. Now, that's a big deal. Now, here's what you get into. There's two big words I'm going to throw out here to you. That's what I'm giving to you. And I want you to think about it. Geocentric and heliocentric. So what does that mean? It's just a big word. You pay for the education, let the folks learn in school. Here's what it means. Geocentric means that the earth is the center of the universe. Heliocentric means that the sun is the center of the universe, known universe, our solar system, and everything revolves around the sun. With a geocentric view, the sun and everything revolves around the earth, and the earth is fixed where it is. Now, here's the thing. My little excursion into this has revealed that most of the people that believe in a geocentric view of the earth also believe that the earth is flat. I'm going to throw some things out there for you this morning. I love debate. If what you believe is real, and you really believe it, and you have a foundation for that belief, you should be able to defend it. I have no respect for somebody who says, well, I believe this and that, and you don't have anything to back it up. I'm not saying I believe in a flat earth. No. But there are some interesting points they make. Let me give you one. How many understand if the earth is a ball out here in space, then it has a curvature to it, right? It has a curvature. It's going to have a curvature. You're going to see a curvature. Now, what's going to be more apparent is the higher you get, the more you're going to be able to see the curvature, right? In other words, you have to get to a point in space where you're able to look down on the earth and see the curvature of the earth. And therefore, prove without a doubt that the earth is round. Hát azt hiszem, hogy sokat lehet itt elmélkedni azon, hogyha most fölülről lenézel, akkor látod a görbületet, vagy nem látod a görbületet, ha látod, akkor most ilyen a föld, ha nem látod, akkor lapos a föld, de hát az, hogy mi itt erről beszélgetünk, ez így nagyon jó, de ahogy az előbb mondtad, itt komoly emberek foglalkoznak ezzel, hát szóval, de azt tetszett, mikor ezt mondta ez a nagyon szimpatikus úr, hogy én nem azt mondom, hogy a föld lapos, nem, csak hát elmondjuk, hogy mit gondolunk. Na most elejénkről. Nem feltétlenül a magyarok, hanem a világ elejéről. Az egyiptomi papok nagyjából egészében sejtették, hogy a föld gömbölyű. Igen. Mezopotámiában már szintén voltak ilyen elméletek. Időszámításunk előtt 250 tájékán Eratosthenész kitalált egy módszert, hogy tudná megmérni a Földnek a kerületét. Aha. Tehát ők is tudták már, de nagyjából egészében Thálész is tisztában volt vele, Pitagorasz is tisztában volt vele, Arisztotelész is tisztában volt vele. Módszereket dolgoztak ki. A gömböt, mint olyat, a legideálisabb, a legklasszikusabb, a legpozitívabb formának tartották. Igen. Erre meg voltak rá győződve, hogy igen, a Föld igenis gömbölyű. Majd ugyanezt állapították meg egyébként a Holdról is. Így van. És utána rájöttek arra, hogy itt különböző égitestek keringhetnek körülöttünk, vagyis akkor ők még arra nem gondoltak, tehát nem határozták meg a heliocentrikus világnézetet. De jött a geocentrikus és a heliocentrikus. A geocentrikus világnézet sajnos a sötét középkorral együtt alakult ki, és az tartotta magát egyébként a 16. századig. Azt kikérem magamnak, mert a sötét középkor nem is volt annyira sötét. Csak voltak világos pillanatai, de az viszonylag kevés volt, igen. De sajnos, ha azt mondom neked, hogy időszámításunk előtt 300-ban ez az Eratosthenész már megállapította a Földnek a kerületét, és viszonylag nagy pontossággal az Egyenlítőnél egyébként ez 40 000, azt hiszem 35 kilométer, és nagyjából egészében az is tisztában volt, hogy a Föld
Földnek az átolja 12.740 kilométer. De a gömb térfogatát még nem tudták A gömb térfogat, nem, valószínűleg azt is ki tudták volna számítani, mert ott van a matematika. Na de most attól az időszámításunk előtt 300-szor, 1500-ig eltelt 1800 esztendő, igen. És az 1800 esztendő alatt nagyjából egészében volt egy Ibn, most nem fog eszembe jutni a neve, egy arab tudós egyébként, aki 900 és 1000 között valamikor még tökéletesebben kiment az emberével a sivatagban, mérőeszközöket helyezett el, és tökéletesen, azt hiszem 0,2% pontosággal meghatározta a Föld az egyétől a kerületét. De ebből az következik, hogy sajnos 1800 éven keresztül ezt háttérbe szorították, és el kellett jönnie akkor a reneszánsznak színre kellett lépni olyan embereknek, mint Galilei, Kopernikus. Ezek az emberek kezdték el ezeket terjeszteni. Először Giordano Bruno. Giordano Brunót annak rendje módja szerint meg is égették, mert azt merte állítani, hogy nem a Föld a világegyetem közepe. És ha most megnézzük, és a további bejátszásokban is mindegyikben ez fog szerepelni, hogy igenis a Föld a világegyetem közepe, a Föld lapos, igen. A Földet körbe egy jégfal veszi körül, egy hatalmas jégfal, ahova még várjál, majd el kell jutni, és a nap maga 52 kilométer átmérőjű. Senki nem foglalkozik azzal. 52 kilométer átmérőjű, és akkor ekkora nagy sugárzása van. És várjál, de mert csak 6000 kilométerre van tőlünk, nem 150 millió kilométerre. Láttad a felvételet? Igen, olyan volt mindenki zseblámpa, hogy ott van a kör alakú Föld, igen. És így megy körbe, az egyik a hold, a másik a nap. Szeretném a felvételt látni a nézőkkel. Jó, és akkor utána kommentáljuk. Így van. Na hát akkor menjünk, tehát, hogy vannak-e még érvek, ellenérvek itt a lapos föld elmélettel kapcsolatosan. A helyszín, ha jól emlékszem, Chicago. Chicago, Illinois. It sits right there. It butts right up again Lake Michigan. Right up against it, Lake Michigan. You can go 40 miles across the peninsular part of Michigan. I forget the name of the town over there, and it's in another state. And you can get out there on a boat 40-something miles away from Chicago and look across Lake Michigan, and you can see the skyline of Chicago, Illinois. A meteorologist was talking about what he called what is that thing? A mirage. A mirage. The phenomenon of a mirage. That makes sense, doesn't it? That makes sense for the curvature of the earth. How many follow me here now? See, he was trying to explain to people, how can we 40 miles away see Chicago? What we're seeing here is a mirage. And he was explaining to them how that the light was coming up and bouncing back down, and it was a mirage. You weren't really seeing Chicago by looking straight at it. You were seeing a reflection of Chicago through the clouds and the atmosphere and whatever else is up there. So these guys up there, they got in this boat. You've always got somebody like this. They hooked up their cameras. They had to wait for a certain day to come clear enough, because 40 miles is a long way to see, folks. And they got in their boat, and they hooked up their cameras, and they focused in on Chicago, and you could barely see it. Barely, because of the haze in the distance. But they kept their cameras trained on Chicago, Illinois, and they began to cross Lake Michigan. And do you know something? Nothing ever changed except Chicago got clearer. Now, if you're following me in all of this, here's the point. If the earth is curved, they should not have been able to see Chicago 40 miles away. Is that right? I'm not saying I believe it, but it makes me think. How did they see Chicago? Airline pilots, when they go up, flight level, let's say 30, 35, in other words, 30,000 or 35,000 feet in the air. Let's say they're up there at 35,000 feet. As they rise in that aircraft, did you know what amazing thing happens? The horizon rises. Now, if the horizon was curved, would it rise or would it fall? So you believe in the flat earth? No, but I believe in listening to what they got to say. You see, here's their point.
Their point is that God made the earth, and he made everything else as it relates to the earth. And the earth is the center of God's plan for man. And that it is here the issue of sin and salvation is settled. And that because of that, the earth is primary and is of primary importance in God's creation. In plain words, you're not going to find anything out there that is nearly as important as what you've got going on here. Now, as far as that's concerned, I go with them 100%. I'm going to read a little more about the flat earth. Here's why. I may never believe the earth is flat, but I may learn a lot of things from it that may help me understand my Bible in ways that I could never understand it before. Ilyenkor először úgy tűnik, hogy nehéz elképzelni ezeket a dolgokat, de annyira szemléletesen és jól mutatják ezek a képek, és a magyarázó szöveg is annyira jó, tökéletesen egyszerű. Aztán így veled szemben állok. És akkor, ha a föld gömbölyű, akkor én szemből nem láthatlak téged, mert akkor már a gömbölyűség alatt vagy. Mint ahogy mondta, igen. A város a Chicagóról, tehát hogyha a föld lapos, akkor 65 kilométerről is látom Chicagót, ha csak nem Délibáb. Elhangzott, hogy az igen. Viszont, hogyha nem lapos a föld, akkor viszont nem látnám Chicagót. Na tessék. Na, hát ez az úr itt elmondott néhány ilyen dolgot, amiben megint kiderült, hogy a Bibliára, a bibliai teremtés történetre alapozza az egészet. Elmondott egy olyan dolgot, hogyha fölemelkedünk a repülőgéppel, akkor a horizontnak ő szerinte lefelé kéne mennie, és nem fölfelé kéne úgymond emelkedni, hogy ő fogalmazott. Ez a bizonyos 9-10 kilométer? Igen, de ez azért nem igaz egyébként, mert hogyha fölmész 9-10 kilométerre, akkor a horizont sokkal messzebb lesz, mert sokkal távolabb látsz el, értelemszerűen, hogyha följebb mész, akkor sokkal messzebb látsz el. Na mindegy. Van egy kérdésem, de szerintem ezt ugyanúgy te sem tudod, és ez sokkoló volt, mert hogy Magyarországon ezt a kísérletet, amit itt csináltak, egyébként megismételték. Most hozzá kell tennem, itt beült két bugyuta ember, bocsánat, hogy ezt kell mondom, egy csónakba, egy közepes kategóriájú fényképezőgéppel, nem állványra téve, így volt, így ment a fényképezőgép, és ezzel akart bármit megállítani. Nem kirakták a partra, lerakta egy állványra, tehát az, amit csináltak, az egy bóckodás volt, annak az ég-egyvilágon semmi értelme nem volt. Viszont a magyar csoport nálunk nekiállt, és csináltak egy lézeres kísérletet, azt hiszem, hogy csak egy diszkó lézert sikerült szerezniük, de a Balatonnál csináltak egy ilyen kísérletet. Na most volna egy kérdésem egyébként, először ezt akartam volna föltenni a kedves nézőknek, nem ez, mert végülis nem ez lett. Igen. Nem ez lett? Nem. Jó, nem, egy egyszerűbb kérdés lesz a végén csak. Igen. Na, szerinted a Balaton 77 kilométer hosszú. Igen. 77 kilométer hosszú, hogyha vesszük így a Földnek a görbületét. Szerinted, ha itt állunk, nem tudom melyik itt vagy hogy kezdődik, Lepsény, nem, az nem ott van, de Aliga, vagy valami ott kezdődik, na onnan, hogyha nézzünk mondjuk Keszhely a másik oldal, az a görbületve, idézőjelbe téve, szerinted mennyivel van lejjebb? Mennyivel? Semennyivel. Mert? Mert lapos a Föld. Hát világos. De vegyük úgy, hogy ezt megmérték komolyan. Mennyiben van lejjebb? Nem tudom. Szerintem el fog szállni. 468 méterrel. Én azt akartam, 200-at akartam mondani. De erre egy átlagembernek, és ők erre alapoznak, soha az életben nem jutna eszébe, hogy a Balaton két végpontja között, tehát hogyha középről néznéd, egyébként mit tudom, Badacsony, nem tudom, vagy Tihanytól néznéd, akkor mind a kettő nagyjából 230 méterrel idézétél lejjebb van, mert ilyen a felszíne a Balatonnak. Ha átnézel a Balatonon egyébként, azt már te is láthatod, hogy azt magát a partot nem látod. Kiderült egyébként, hogy ez ilyen exponenciális egyenlet, 1 kilométernél már 8 centiméter a különbség, 6 kilométernél már majdnem 3 méter, azt hiszem 288 centiméter? Tehát 288 centiméterrel lejjebb van, tehát keresztbe a Balaton. Na most ezeket ők megpróbálták egy rosszul sikerült, sajnos nem rendelkeztek megfelelő eszközökkel, illetve megint azt akarták bebizonyítani, hogy a Balaton lapos, az összes ilyen elmélet hülyeség, és természetesen a Föld mindenféleképpen lapos. De ha nem lapos, akkor viszont így van a Balaton, ugye? Meg így van a Balaton, akkor hogy nem folyik ki belőle. Igen, na most... Ilyeneket is mondtak. Nem csak ilyeneket, egy átlagember számára
főleg még régebben is, még néhány évtizeddel ezelőtt is szinte elképzelhetetlen volt az, hogy amikor mutatunk egy képet, mondjuk a Holdról, jártott ember, vegyük, hogy jártott ember. Mi meg vagyunk rá győződve. Látják a Holdat, de rengeteg műhold felvétel van ott, vagy látjuk a Földet, bocsánat. Akkor hirtelenjében senkinek nem fordul meg a fejében, hogy itt a felső részen így áll az ember, így meg lefelé, fejjel lefelé, itt meg oldalt áll. És nem esik le. És nem esik. Igen, na most ez régebben teljesen elképzelhetetlen volt. Tehát ezért volt egy olyan alap, hogy volt egy lapos föld, a lapos földet ráadásul valaminek meg kellett tartania. Volt, amikor Atlasz tartotta a vállán, tartotta a földet, amikor Teknés béka tartotta a hátán a földet. Tehát kellett nekik kellett egy fix pont nekik, amiben tartja. Már nagy előrelépés volt, és itt a laposföld hívőknél is nagy előrelépés, hogy legalább azt elismerik, hogy a Föld a kozmoszba helyezkedik el, de itt, ebbe a bejátszásba, ez az úr, aki elmondta ezt a bibliai ihletési szöveget, ő azt mondta, hogy újra kell értelmeznem a Bibliát, úgy kell olvasnom, mert hogy a Föld az egyetlen egy hely, ahol Isten mindent megcsinált, megteremtett, megalkotta az embert az ő képmására, és minden, ami rajtunk kívül van, az komolytalan. Ezek az emberek gyakorlatilag nem hisznek el semmit. A legszörnyűbb az egészbe, hogy 2018-ban tényleg komolyan gondolja Magyarországon 8500 ember, és még nem tudom, hogy hányan vannak, a világon meg több százezer vagy több millió, hogy azt mondják, hogy hát az, hogy nem volt hordaszállás, az minden. A csillagok nem léteznek, az űrutazás nem létezik, a GPS rendszer, amivel mi közlekedünk, nem létezik, a műholdak körülöttünk nem léteznek, van egy lapos föld, és fölötte 6000 kilométeres magasságban egy 52 kilométeres nap. 52 kilométeres, van olyan neutroncsillag, ami már összeomlott és ekkora, de annak olyan gravitáció lenne, hogy azonnal szétrombolna az egész földet. De szerintük 6000 kilométer magasan kering a nap és a hold felváltva, nem nagyon szép. De az ábra zseniális, nem? A szöveg zseniális, a fickó, aki a narrátor, aki mondja eredetileg, 6-szor rámondja, a föld, a föld, a föld. Tehát, hogy zseniálisan csinálja, és nagyon-nagyon súlykolja az emberekbe. De még volt egy olyan kis rajz, vagy lehet, hogy az most jön, hogy azokat a bolygókat, amit mi a naprendszer bolygóinak tartunk, azok is ott keringenek, itt a Föld körül néhány ezer kilométeres távolságba. A Pioneer űrszonda nem ment ki a naprendszerből, a naprendszeren túl nem létezik, és akkor a legabszurdabb, ami még egy befejezés, mert ezt egyszer mindenkinek meg kell nézni. Bemutatják naprendszernek az ábráját, tehát hogy szokták egymást, hogy ott a nap, és utána ott jönnek a Merkur, Vénusz, Föld, jönnek a bolygók. Most úgy néz ki, hogy ott a nap, amely ebbe mert van egy ilyen irányzat is, az gömbölyű. Ott a Merkur, ami gömbölyű, ott a Vénusz, ami gömbölyű, majd jön a Föld, ami lapos, majd jön a Mars, majd jön a Jupiter, jön a Szaturnusz, Uránusz, Neptunusz, a Plutó, az már leminősítették, de az is jön, ez mind gömb alakú, de egyedül a Föld lapos. Na most az, hogy fizikailag ez hogy lehetne a kozmoszban egy lapos test, ez ugyanolyan, mint a belső Földdel, amikor azt mondjuk, hogy van egy gömbhéj, aminek a belsején van egy nap, ami már 10.000 fokosra fűtötte volna fel az egészet, és hogy alakult volna ki a belsején egy nap? Vagy van a magma, és akkor azt mondják, valahol ez is szerepel, hogy még soha nem sikerült 12 kilométernél mélyebbre fúrni. Ez létezhet, hogy csak odáig tudtunk fúrni? Hát az is már nagyon nagy szám. 12 000 méterrel lemenni egy fúróval. Hát most lehet, hogy egy picikét meghaladták, de nem is kell mélyebben. Jó, ők erre használják föl, hogy igen, ez egy bizonyíték arra, hogy nem ismerjük a Földnek a belsejét, nem tudjuk, mert csak feltevéseink vannak, ami egyébként igaz, mert az egész világegyetemre, hogy keletkeztek a napok, a bolygók, a galaxisok, arra mind csak hipotetikus feltevéseink vannak, nem voltunk ott ugye már, de mindegy, de ők ezt zseniális módon meg tudják cáfolni, és mondom, pontról pontra felvezetik, hogy alakul az egész, bocsánat, és volt még ilyen, ez nem fog szerepelni, ezt egy kedves nézőnk, vagy olvasónk elküldte, képzelj el, ne képzelj, de próbáld elképzelni. Képzelj el egy gigantikus jéggömböt, ami, hát most mit mondjak neked, ami mondjuk 100-szor akkora, mint a Föld, vagy 1000-szer, vagy akkora mondjuk, mint a Szaturnusz. Ez teljesen független. Na most ez egy jéggömb, és a jéggömbnek az oldalán, mint egy labdának a pöttyei, úgy képzeld el, ott van benne a lapos Föld, itt már minden lapos. Ott van benne a lapos hold, ott már minden.
Na de ezeket az elméleteket, ezeket ők bőszen proponálják, bőszen állítják, kísérleteznek, és mindenkit, most az a legszörnyűbb, Gabi, mindenkit lebunkoznak, azt mondják, hogy te milyen ostoba, korlátolt ember vagy, hogy nem látod ezeket a bizonyítékokat, de nincs semmifajta bizonyíték. Így van, persze, semmi az égvilágon, és akkor megyünk is tovább. Nemrégiben volt a Balaton átúszás, úgyhogy akkor még jobban kell tisztelni a Balaton átúszókat, mert akkor nekik így kellett úszni. Először fölfelé kellett úszni, igen, utána lefelé, utána már könnyebb volt félúttól, szóval, de... Hát őket elfelejtették megkérdezni. Na jó, szóval akkor a továbbiakban is természetesen most szó lesz arról, hogy most lapos, vagy kerek, vagy gömbölyű, vagy egyáltalán milyen a Föld, és hát ami már itt szóba került, és el is mondtad, most a Föld forog, vagy egy helyben áll, vagy egyáltalán mi van vele? Tessék! Well, the sun neither rises nor sets, but travels in a clockwise circuit from east to west, and only appears to rise and set due to perspective. The sun disappears at the vanishing point of human perspective on the horizon where the ground meets the sky, and since the sun is not 93 million miles away, I repeat, not 93 million miles away, but much closer and smaller, the light emanating from the sun only illuminates about half of the flat plane at once as it makes its daily journey. What's underneath the flat Earth? This is obviously an unanswerable question since the assumed edge has never been known to be reached. But many people suppose that whether the Earth is round or flat, that either way, it still must be floating in the middle of outer space. But the idea of outer space goes out the window with the round Earth theory. Many religious texts support an immovable Earth that has its foundations on which it is laid and its pillars by which it is supported. We simply don't know, but we do know that the Earth is obviously fixed in place as we can tell by our everyday experience of non-movement. What we see in the skies above are illuminated objects making circles around us just as it appears. Whatever this place may be, it's the center of all we survey. Some say that the Earth is the floor of the universe. In the ancient Hebrew conception of the universe, we are surrounded by the waters above and the waters below, known as the Great Deep. The deepest hole ever drilled into the Earth was a total of about 7.5 miles. The very core of the Earth is nothing more than wild speculation, if not another malicious lie. So what's under the Earth? That remains a mystery to us all. But another thing that you can research is what's inside the Earth. Multi-billion-dollar deep underground military bases known as DUMBs, D-U-M-Bs, right? Én ebből most azt szűrtem le, hogy tehát már az sem biztos, hogy létezik napfelkelte meg napnyugta, mint ahogy ez itt kiderült. És amit én itt az előbb mondtam, hogy ez a 12 kilométer, most mindegy, hogy 12 vagy 13, de itt nagyon szépen, tudományosan bizonygatják, nem tudjuk, mi van ott, de úgy bizonygatják, hogy nem tudjuk, meg senki nem tudja, tehát lehet, hogy lapos. Igen, de ők megint visszatérnek a bibliai gyökerekhez. Persze, azt és akkor megint minden egyes alkalommal ez elhangzik, hogy ott van. Így van, ez a Héber felfogás, hogy ott van, hogy az Isten hogy teremtette az egészet, hogy a mennyeket elválasztotta, a vizeket, az alsó és vizeket alul összegyűjtötte, ott voltak a vizek, ott voltak a szárazulatok. Tehát ők belekapaszkodnak ebbe, és ragaszkodnak hozzá, nagyon jó, mert itt
bejátás alatt, amikor megkérdezted, és tulajdonképpen, hogy szerintünk mi tartja a Földet, onnan az már reménytetés, mindegy Atlasz tartja a Földet, vagy valami, ellenmondásos egyébként, mert egyszer azt mondja, hogy hogy hát végül is elismerjük, hogy végül is a világűrben van ez a bizonyos lapos föld, igen, lebeg. Igen, ami egyébként nem lenne lehetséges, mert ez a lapos föld a gravitáció miatt összeroppanna. Kettő, bocsánat, hogyha tényleg így lábakon állna, oszlopokon meg tartaná valaki, mondjuk Atlasz, akkor hogy lebegne? Jó, ez már Atlasz is lebeg vele, ezzel ők már nem foglalkoznak vele. Most az a groteszk egyébként, hogy valaki még azt is kiszámolta, most megpróbálták ezeket az embereket tudományos érvekkel megcáfolni, és azt mondták, hogy a gravitáció, milyen lenne a gravitáció, tehát, hogy a közepén elvileg egy földnek, egy ilyen lapos földnek, amit feltételezünk egy korongnak, a közepén ilyen lenne a gravitáció, majd ez így változna meg, mert mindenféleképpen a középpontja felé hatna a gravitáció, és amikor így hatna, akkor azoknak az épületeknek, amik így vannak a Földön, azoknak így kéne épülnie a végén, a kifelé. Igen, mert hogy akkor a középpont felé ható erő. És a legroteszkebb dolog... bocsánat, tehát hogyha lejtesz valamit ebben az esetben, akkor innen kell lejtened, hogy ide igen, essen. így van, középre. Pontosan. Na és az a legnagyobb poén, hogyha valaki onnan a középpontból eljutna ide a szélére, és kimenne a világ peremére, amit mi a címet adtuk, hogy valami. Várja, az a leggroteszebb, hogy ott tudna a legtökéletesebben működni, mert ott vagy mozogni, ugyanis onnan pontosan a középpont felé menne, tehát képzelj el egy lapos korongot, ezen az oldalon, hogyha áll, akkor pont erre felé hat a gravitáció, tehát ő ott a szélén tökéletesen járkálhatna, és nem esne le az űrbe. Igen. De ennek ellenére, ide nem lehet elmenni egyébként, mert ez majd ki fog derülni, de már minden egyes felvételen látszott, hogy a mi földünket úgy kell elképzelni, hogy megvannak a kontinensek, és az egészet körbeveszi egy jégfal. Igen, hát ennek a jégfalnak különböző méreteket mondanak a 20-30 métertől a 200-300 méteres magasságig, de ez körbeveszi az egész földet. Gyakorlatilag ez tartja meg az óceánokat. Tehát ez rögzíti az óceánokat. Na, és tehát, hogy ez a mi határunk, amit még igazából szerintük soha nem érnek el, és majd kitérünk még erre, hogy amikor megkérdezik Richard Byrd admirálist, aki egy ilyen kongresszusi, ilyen kis meghallgatáson elmond valamit, akkor azonnal félreértelmezik a szavait, és elmondanak róla valami végtelen nagy ostobaságot, amitől már tényleg komoly fizikai fájdalmat érzek, amikor valaki betegesen be akarja bizonyítani ezt a nyilvánvaló ostobaságot. A tudomány elmúlt 2000 évét meg akarja cáfolni. Igen. Mindent, amit az ember felfedezett, kitalált, az semmi sem létezik, mert nem létezhetne ebbe a bizonyos világba, és ők ennek ellenére bőszen, erőszakosan, és a legrosszabb az, bocsánat, hogy ilyen térítő módon. Igen. Tehát, hogy ő bennük fel sem merül, hogy ők tévedhetnek, hanem azt tartják ostobának, aki ebbe a nevetséges, ostoba, gömb elméletben képes. Így van, egyébként a Laposfölddel kapcsolatban láttam egy karikatúrát, és vegyük úgy most, mintha a Laposföldön ülnénk, hogy az illető elment a föld peremére, és így lógatta le a lábát az űrbe. Na jó, kérem szépen, akkor megyünk tovább, és ha már itt a jeget említetted, akkor következzen Antarktisz. In the currently most accepted model, Antarctica is not a continent, but a 360-degree landmass made up of ice that holds the oceans within. When we look at a Gleason's map from 1892 that states at the top that it's scientifically and practically correct, as is. We see this Antarctic ice rim. The Gleason's map is basically an azimuthal equidistant projection, which can be traced back to the year 1000. The AE map is also an official map of the United States Geological Survey, the USGS, and the official logo for the United Nations. The oldest known globe in the world is from 1492. This is something you need to keep in mind because many people argue that the azimuthal equidistant map is just a flattened out version of the globe, when in fact the globe is just a rounded version of this true world flat map.
If the flat map came first and it has the ability to convert into a globe without any problems whatsoever, then that should tell you a little bit about how this globe deception was achieved. Now, back to if there is an edge or not. There is no proof that there is an edge past the Antarctic ice wall, but it is speculated by many that perhaps the plane that we live on is either extremely expansive or it's possibly endless. In these two scenarios, it would be logically assumed that more land is being hidden from the general public. In a 1954 interview with Admiral Richard E. Byrd, an American naval officer who specialized in exploration, he had this to say. But strangely enough, there's left in the world today an area as big as the United States that's never been seen by a human being. And that's beyond the pole on the other side of the South Pole from Middle America. And I think it's quite astonishing that there should be an area as big as that unexplored. Implying that there is more land past Antarctica. If that uninhabited land was on a globe, it would be in the Indian Ocean. A recent discovery of an old Buddhist map in a newspaper from 1907 seems to support the idea of a vast plain with much more land. Én közben itt hangosan gondolkoztam, és hogy igen, mert hogy egy újabb figura jött be, most már nem csak az, hogy lapos, hanem azt is, hogy végtelen. Szóval én nem akarom minősíteni ezeket az elképzeléseket, de végtelen nül, nem tudom. Igen, de ezt ők sem tudják, hogy mit akartak mondani, és akkor megint arra alapoznak, amire én utaltam. Richard Byrd admirális, aki még először sarkkutató volt és felfedező volt, és ő repült át az északi sarkot, átrepült a déli sarkot, elment a déli sarkra, ő vezette 1948-ban a High Jump akciót, magasugrás hadműveletet, amikor a náci bázisokat kerestek még a vagy az Antarktiszon. Na ez az ember, amikor ez volt ez a bizonyos meghallgatás, akkor ő csupán csak annyit mondott, hogy ők eljutottak a déli sarkon egy ponton, de a déli sarkon ezen kívül még van egy hatalmas felfedezetlen terület, ami valóban ott volt. Azóta már különböző állomásokat hoztak létre, de ő nem azt mondta, hogy van egy kontinens az Antarktisz mögött, hanem azt mondta, hogy a déli sarknál, ahol a déli sark van, mert az egyébként a közepe, ahhoz képest annál tovább, ameddig nem jutott el még akkor az ember, 1954-ről van szó, akkor még van felfedezetlen terület. Ezt azonnal kihasználták, és ezzel akarták bizonyítani, egyébként nagyon jól mondtad, azt az értelmetlen kitételt, hogy ez vagy ilyen hatalmas, vagy végtelen. Hogy lehet végtelen, hogy lehetne ezt a végtelenséget egy lapos földön a lapos földön, na ezt nem. Megint csak azt tudom mondani, hogy nem a mi dolgunk igazságot tenni, mi csak megmutatjuk, hogy ki mit gondol erről a kérdésről. Természetesen a magánvéleményünk nekünk is megvan, hogy lapos, kerek vagy gömbölyű. Egyetlen egy még nem hangzott el, hogy szögletes vagy kockalak a föld, de hogyha ezek az elméletek így elburjánzanak mindenfelé, különféle nagyon okos fők által vagy hatására, akkor én nem tartom valószínűtlennek, hogy mint annak idején, mikor beléptünk az EU-ba, és azóta túlzás, hogy kockás legyen a paradicsom, hogy még a földről is kitalálnak valamilyen hülyeséget. Bocsánat. Ez az úr egyébként Herald Leschnek hívják, és egy német professzorról van szó. Igen. Az interneten számos ilyen műsora megtalálható, amelyben ezeket az ostoba ilyen tézéseket megpróbálja szétszedni, és megpróbálja bebizonyítani, megpróbálja elmagyarázni az embereknek, hogy gyerekek, a világegyetemben vannak különböző rendezőelvek, vannak különböző erők, amik nagyjából egészében ismerjük. Igaz, hogy az úgynevezett nagy
egyesítési elmélet még nem született meg, tehát nem sikerült a világegyetemben ismert 4 erőt még egy egységes elméletben összesíteni, de nagyjából egészében tudjuk, hogy miért és hogy működik a gravitáció. Igen. És ő nagyon jól megfogalmazta, hogy a gravitáció hatására természeti folyamanként ez a bizonyos korong alakú föld, ha valami kialakulna, akkor ez összeomlana a gömbformába, és elmondta, hogy a radiális erők miképpen hatnak, és miképpen érné el ezt a bizonyos állapotot. Most az a szörnyű, hogy azért ebbe a témába azért én úgy gondolom, hogy bemutattuk is, azért állást kell foglalnunk. Tehát ha már egyszer az egyiptomi papok 4000 évvel ezelőtt már tudták, vagy sejtették legalábbis, hogy a Föld gömb alakú, olyan ábrázolásaik voltak. Az egyik istenüket úgy ábrázolták, hogy itt vagy sík, és mint hogy így a lába, teste, keze fölé borult az egész föld fölé, tehát ezzel is érzékelt, az ők majd hieroglifákon szerepel. Igen. Maguk módján már ezen a módon szerepeltették. Vagy az Eratosthenész, amit említettem, időszámításunkat 250-ben már megállapította, hogy milyen, és ki számolta a kerületét. Akkor most 2013-ban, mondom én úgy gondolom továbbra is, a kreacionizmus és az intelligens tervezettségnek a következő lépcsőfoka a laposföld, és megint arra kényszerítik az embereket, de ez a szörnyű, arra kényszerít a tudósokat Magyarországon is, nem, hogy cáfolni kelljen. Tehát vannak olyan dolgok, amint értelmetlen megcáfolni, mert a bibliai teremtés történetet senki se akarja úgy elfogadni, hogy először volt a föld, aztán utána teremtette a napot és a holdat, és a többiről szó sem volt. Tehát ez elképzelhetetlen, ezt nem kéne cáfolni. De eljutottunk odáig, hogy olyan vehemensen adják el ezeket a történeteket, hogy a tudománynak, és Magyarországon egyébként ugyanez van. Tudod, mi volt? A Magyar Tudományos Akadémia egy kicsit félre sikerült valamibe egy ilyen akcióval, hogy pályázatot hirdetett, hogy bizonyítsák már be, hogy nem igaz ez a lapos föld, és belement ebbe a vitába, de idáig jutottunk el, hogy a Magyar Tudományos Akadémia már megint sietett. Tudom, nyáron, ebben a nagy melegben, ebben a jó időben, és még akkor is. Igen, jó. Még annyit, hogy hol lehet minket látni a premier adáson kívül, tehát pénteken este 21 és 22 között. 21-2 között, a következő héten még 5 vagy 6 alkalommal megismétik a 6-os csatornán, tehát hogyha bármelyik időpontban akarják megnézni, akár napközben, akár este, akár éjszaka, hajnalban akkor is megnézhetik a műsorunkat. A főadás követő másnap, vagyis szombaton reggel 8 óratájban már fölkerül a Facebookra, beágyazott Facebook, YouTube és Dailymotion videóként az adásunk. Ugyanez megtörténik mind a két oldalunkon, mert hogy mi két oldalon is jelen vagyunk, a Hihetetlen magazin és a Hihetetlen TV oldalán, tehát itt 6 fajta formátumban lehet megnézni a műsorunkat. Természetesen azok, akik feliratkoztak a YouTube csatornánkra, azok közvetlenül értesítést kapnak, és közvetlenül a YouTube-on is megnézhetik a műsorunkat. A V-kontakt, az orosz V-kontakt még mindig függőben van, mert itt a Facebook nincs nagyon jóba ezzel az egész rendszerrel, politikai okai vannak, ezt egyelőre rajta vagyunk, hogy megoldjuk. Én úgy gondolom, hogy a nyár végére majd sikerül megoldani. Mind a két oldalon, a Hihetetlen magazin és a Hihetetlen TV oldalán a műsorhoz kapcsolódó szövegek, képek, videók megtalálhatók, és itt mondhatják el a véleményüket a műsorainkkal kapcsolatban is. Igen, és akkor a következő adás tulajdonképpen arról szól, hogy megpróbáljuk megmutatni, hogy milyen üzeneteket kapunk a Földön kívülről, és hogy ezek a bizonyos kiválasztottak vagy kontaktok miket mondanak, mikről vallanak, és tulajdonképpen maga az anyag és maga a tartalom, hogy ezek alapján, ezen megnyilvánulások alapján, hát nem tudjuk, hogy érdemes-e új irányt adni, nem csak a külföldi, hanem a hazai UFO kutatásnak is, mert szerencsére nálunk is van ilyen, úgyhogy köszönjük szépen megtisztelő figyelmüket, és akkor egy hét múlva a szokott időben ismét találkozunk. Minden jót a viszontlátásra, a viszonthallásra. Viszontlátásra. A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. A világ igazi urai, összeesküvés az emberiség ellen, sorsunk az ő kezükben van. A középkor titkos erői, mély állam a trónok mögött. Szabadkőművesek a Vatikánban, földön kívüliek és az új világrend. Fuggerektől a Rothschildokig, a világ elit magánbankjai, egészségügyi világdiktatúra,
A kerekasztal sötét lovagjai, a készpénz nélküli társadalom, globális válságok évtizedei, a 7. világbirodalom. Tudatformálók, háttérhatalmi médiagépezet. Mindenről és még sok más izgalmas, érdekes dologról olvashatnak a Hihetetlen magazin külön számában, kapható az újságárusoknál.